A délelőtti órámnak a címe, hogy emlékezzünk néhány dologra, és ez a Tanácsok a gyülekezetnek című könyvből van. És szeretnék egy bibliai verssel kezdeni a Zsoltárok könyvéből, ahol azt olvashatjuk a Zsoltárok könyvének a 31. fejezetében, a 6. versben, hogy kezedre bízom lelkemet, te váltasz meg engemet, ó Uram, hűséges Isten. Mennyire fontos az, hogy tudjunk Istenben bízni, és hogy itt a versben is olvastam, hogy a Zsoltáríró is mondja, hogy kezedre bízom a lelkemet. Mennyire fontos, hogy tudjunk az Istenben bízni, és engedjük, hogy Isten irányítsa a mi életünket. És ennek a délelőtti órának is a címe azért az, hogy emlékezzünk néhány dologról, hogy mennyire fontos az életünkben, hogy odafigyeljünk a jövőre. Mert haladunk a vég felé, és ezzel foglalkozik ez a tanulmány is. Tanítványaival közölt tanításait Jézus minden korszakban élő követőinek áldására adta. Azokra tekintett, akik az idők végéhez közel élnek, amidőn így szólt, vigyázzatok magatokra. A mi munkánk egyénenként az, hogy ápoljuk szívünkben a Szentlélek becses kegyelmi ajándékait. Nagy válság előtt állunk. Kitartó hitre van szükségünk, hogy szembeszálljunk-e válságos idő kísértéseivel és próbáival, és teljesítsük kötelességünket. És itt meg is állnék egy percre, hogy itt olvastam is az igében, hogy kezedre bízom a lelkemet. És hogy itt a könyvben olvastam, hogy kitartó hitre van szükségünk, hogy szembeszálljunk-e válságos időbennek a kísértéseivel és próbáival. Hogy mennyire fontos, amikor próbákkal nézünk szembe, hogy tudjunk Istenben bízni, és hogy oda tudjuk tenni az életünket Istennek a kezébe. Nem tudjuk, hogy mi miért történik az életünkben, de nagyon fontos az, hogyha nem is értjük, idővel meg fogjuk érteni, mert mindenre kapunk választ. És nagyon fontos az, hogy tudjunk Istenben bízni. A fiatalokkal pont erről beszélgetünk bent a szombatiskola alatt, hogy mennyire fontos a hit. Hogy bizakodjunk és merjünk Istenhez fordulni a mi problémáinkkal, bajainkkal, és merjük rábízni a mi életünket. Az ellenség egyetlen éber, imádkozó hívő keresztényt sem ejthet törbe, hogyha Istenben bízik. Kedves testvéreim, akik előtt feltárultak Isten igéjének igazságai, milyen szerepet vállaltok majd a világ történelmének a végső jeleneteiben, tudatában vagytok-e ezen ünnepélyes valóságokkal? Felismeritek-e az előkészület nagy munkáját, amely végbe megy a mennyben és a földön egyaránt? Mindazok, akik elfogadták a világosságot, akiknek alkalmuk volt arra, hogy hallgassák és olvassák a Szentírás jövendőléseit, figyeljenek azokra a dolgokra, amelyek megírattak abban, mert az idő közel van. A Jelenések 1. fejezet 3. versében olvashatjuk ezt. Tehát megírattak abban, mert az idő közel van. Senki sem játszom most a bűnnel, amely a világ minden nyomorúságának a forrása. És itt megállnék ismét. Megint említem a szombatiskolát, hogy beszélgettünk a fiatalokkal, hogy láthatjuk, hogy mi zajlódik ebben a világban. És hogy itt olvastam is, hogy senki sem játszom a bűnnel, amely a világ minden nyomorúságának a forrása. Amikor különböző kísértéseknek vagyunk kitéve, ki milyen téren, és eljátszik a gondolattal. Erre most nagyon jó példa volt a szombatiskola. Hogyha nézzük, tekintgetjük, hogy hova vezethet. És hogyha eljátszunk a gondolattal, hogy csak egy kicsit. És ott van, azt mondja, hogy senki se játszon a bűnnel, mert mindennek a nyavajája, a nyomorúsága ez. Ébredjetek fel az álomkorból, és nem maradjatok tovább közönyösek. Lelketek sorsa ne legyen tovább bizonytalanságban. Győződjetek meg róla, hogy teljesen az Úr mellett álltok-e. Tegyétek fel a kérdést őszinte szívvel és remegő ajakkal. Ki állhat meg? És ezen gondolkodjunk el. És kérjük a Jóistent, hogy ő segítsen nekünk megállani a hitben, a próbákban, a gondokban, bajokban. A próbaidőnek ez utolsó óráiban a legjobb anyagot
használtátok-e jellemetek felépítéséhez? Tanultunk-e Jézustól? Ha a Szentírást olvastuk és tanulmányoztuk, akkor biztos, hogy tanultunk. A magunkévá tettük el. Kaptunk egy irányelvet, kaptunk egy tanítást, és mint a jó gyerek vagy rossz gyerek, hogyan él azzal, amit tanult, látott. Megfogadja, és folytatja az atyai tanácsot, és engedelmeskedik, vagy pedig szembeszegül a tanítással, és megy a maga feje után. Megtisztítottátok-e szíveteket minden szennytől? Követtétek-e a világosságot? Vannak-e hitvallomásotokhoz illő cselekedeteitek? Milyen a mi hitvallásunk? És megint hozom egy kicsit a szombatiskolát, hogy beszélgettünk róla, hogy nagyon sok embernek elmondjuk, hogy mi miért vagyunk adventisták. Nem esszük ezt, nem isszuk azt, nem tesszük ezt, nem tesszük azt. De elfelejtkezünk a szerető Istenről beszélni. Hogy azért vagyok adventista, azért ünneplek szombatot, mert a Jóisten megváltott, szeret, és az én bűneimért az ő életét adta. És szeretem az Istent, és azért tartom meg a szombatot. Beszélgettünk róla, hogy nagyon sokszor mi saját magunk is csak azokról a idézőjelbe negatív dolgokról beszélünk, hogy nem szabad ezt, nem szabad ezt, nem szabad így, nem szabad úgy. De nem beszélünk a pozitív oldaláról, hogy azért cselekesszük ezt, azért cselekesszük azt, azért élünk így, mert a Jóisten megváltott, szeret, és ezt megtapasztaltam. És ezt mondjuk el az embereknek, hogy azért szeretem a szombatot, mert szeret az Isten. Látszólagos formai hívő lehetsz, ezért híjával találnak majd, és elveszted az örök életet. Ez is mennyire fontos, hogy látszólagos formai hívő lehetsz. De mit mutat az életed, mit mutat a cselekedeted? És azt mondja, hogy látszólagos hívő lehetsz, és ezért híjával találnak. Betarthatod némelyik bibliai rendelkezést, és kereszténynek tekinthetnek az emberek, de mégis elveszel, mert hiányoznak belőled a lényeges keresztényi jellem tulajdonságok. Tehát lehetsz látszólagos keresztény, de hogyha hiányoznak belőled azok a lényeges keresztényi jellemvonások, akkor elveszel. Ha elhanyagolod és közömbösen kezeled az Istentől eredő figyelmeztetéseket, ha ápolod és mentegeted bűneidet, akkor megpecsételed sorsodat. Megmérnek a mérlegen, és híjával találnak. Milyen érdekes ez is, hogyha közömbösen kezeled a figyelmeztetést, és nem figyelsz oda az isteni parancsra, az isteni szóra, ha ápolod, mentegeted, pátyolgatod a te bűneidet, akkor megpecsételed a sorsodat. A kegyelem, békesség és bűnbocsánat örökre megszűnik számodra. Jézus elmegy, ezért többé sohasem érheted el imáiddal és könyörgéseiddel. Nekem nagyon régen, amikor nem voltam rendszeresen gyülekezetbe járó, ráébredtem arra, hogy ha megmagyarázzuk az Istennek, hogy mi miért nem tartjuk meg a szombatot úgy, ahogy kellene, azért nem jövök, mert, azért nem teszem ezt, mert, akkor ápolom, pátyolgatom az én bűneimet. És erre rá kell ébredni, hogy mentegethetjük mi a hibáinkat, de Isten azt jobban látja, hogy mi miért teszünk. És a másik, hogy megszűnik számunkra a bűnbocsánat. Jézus már nem fog tovább meghallgatni, mert elmegy. Amíg a kegyelem tart, amíg a megváltónk közben jár értünk, addig munkálkodjunk
komolyan az örökké valóságért. Mennyire fontos, hogy az ember úgy van dolgokkal, hogy majd megcsinálom holnap. Most ehhez nincs kedvem. És itt azt olvasom, hogy addig, amíg közben jár a megváltónk, addig kell ténykednünk, addig kell munkálkodnunk, mert hogyha lejárt a közbenjárás idő, utána már nem lesz rá módunk és lehetőségünk, hogy munkálkodjunk. Elszalasztottuk az alkalmat. Itt volt a lehetőség, de nem éltünk vele. Hányszor van az ember életében, hogy van egy lehetőség, és kihagyja ezt a lehetőséget. Biztos mindannyiunk életében volt olyan, hogy volt egy lehetőség, és a hanyagságunk miatt elszalasztottuk. Hány olyan ember van, akinek beszéltünk Isten szeretetéről, megváltásáról, és legyintett egyet, jó, majd gyere holnap. És mi van, hogyha nem lesz holnap? Mi van, ha nem lesz egy újabb lehetőség az ember életében? Addig kell munkálkodnunk, amíg van rá lehetőségünk. Ezt már nagyon sokszor elmondtam, hogy lehet, hogy felkeltünk ma reggel, de nem biztos, hogy le is fekszünk. Vagy hogyha lefeküdtünk, nem biztos, hogy fölkelünk. És ez nem életkorhoz van kötve. Ott volt a lehetőséged, elszalasztottad, nem éltél vele. De nem biztos, hogy már lesz egy újabb alkalom. Sátán nem alszik. Teljes erejével igyekszik hatástalanná tenni a biztos prófétai igét. Ügyességével és megtévesztő hatalmával munkálkodik, hogy elhomályosítsa Isten kifejezett akaratát, amelyet világossá tett az ő igéjében. Sátán éveken át uralmat nyer az emberek gondolatai felett, alattomos álbölcselkedése által, amelyet ő talált ki, hogy elfoglalja az igazság helyét. A veszélyes időkben az igazság cselekvői Isten félelmében dicsőítik az ő nevét. Mi, mint nép, azt állítjuk, hogy az igazságot jobban ismerjük a föld minden népénél, de akkor életünk és jellemünk legyen összhangban hitünkkel. Itt ismét megállnék egy pár perc erejéig. Hogy mi hirdetjük, hogy mi adventisták nagyon jól ismerjük az írást. Mi aztán betartunk minden törvényt, amit a Jóisten előírt. Hogy mi jobban ismerjük az igazságot. De itt feltehetjük azt a kérdést, hogy akkor életünk és jellemünk összhangban van a mi hitvallásunkkal. A mi életünk, a mi cselekedeteink, a mi jellemünk azt tükrözik, hogy mi Isten népe vagyunk, Isten gyermekei. És én ezt saját magamnak is mondom, hogy hányszor van az, amikor az ember nem úgy viselkedik, nem úgy szól, nem úgy cselekszik, hogy kellene. Ahogy Isten gyermekéhez élő kellene, hogy legyen. És ezen nagyon sokszor elgondolkodom, és itt ismét a szülői-gyermek kapcsolat és tanítás. Hiába mondja el a szülő a gyermekének, hogy ezt tedd, azt tedd, a gyermek azt mondja, hogy jó, mondjad, én meg csinálom az én dolgomat. És hányszor van ez így a mi életünkben is, hogy tudjuk azt, hogy mi lenne a helyes dolog, hogyan kellene cselekednünk, hogyan kellene viselkednünk, hogyan kellene szólnunk, és mégsem ezt tesszük. Tehát, ahogy mondtam is, ahogy olvastam korábban, hogy sátán nem alszik. Ő azon munkálkodik, hogy kit hogyan találjon meg. Kit hogyan tévesszem meg, hogy ne ejtsen el. Már eljött az a nap, amikor az igazakat a drága gabonához hasonlóan összekötik a kévékbe, és a mennyei cső számára még a gonoszokat a konkolyhoz hasonlóan összegyűjtik az utolsó nap tüzében való megégetésre. Azonban a búza és a konkoly együtt növekednek az aratásig. Nagyon jól ismerjük ezt a példázatot, mindannyian hallottátok már. És itt visszatérek arra, hogy Jézus eljöveteléig mindvégig munkálkodni kell. Lehetünk látszatkeresztények, és lehetünk hűséges Isten gyermekei is. Együtt növekszik mind a kettő. De amikor eljön az aratás ideje, a betakarítás ideje, akkor külön lesz választva a kettő. És ez is ugyanúgy megnyilván az életünkben, hogy mutathatjuk mi kifele, hogy mi mennyire jók vagyunk. De amikor eljön a betakarítás ideje, ahogy korábban olvastam is, megmérnek a mérlegen, és híjával találnak.
Nagyon jól tudjuk, amikor szelelik a búzát, a napraforgót, látszatra ugyanaz. Csak amikor szelelik, amikor mérlegelnek, akkor válik el a kettő egymástól. És ugyanígy lesz Isten népe között is. Látszatra mind a kettő ugyanaz. De amikor eljön az Úr, akkor fog kiderülni, hogy ki melyik csoporthoz tartozik. Az élet kötelességének teljesítése közben mindvégig kapcsolatban állnak az istentelenekkel, mert a világosság gyermekei szétszóródtak a sötétség gyermekei közé, hogy a köztük lévő ellentétet mindenki megláthassa. Milyen érdekes. Elvegyülünk az emberek között. Miért? Hogy a köztük lévő ellentétet mindenki megláthassa. Amikor emberek közé kerülünk, kitűnik a jellemünkkel, az életünkkel, a szavainkkal, hogy mi különbek vagyunk. Hogy nem tartozunk azok az emberek közé. Elvegyülünk közéjük. Miért? Hogy az Isten szeretetét, Isten igéjét hirdessük, de vajon amikor oda kerülünk, ezt cselekedjük-e? Így élünk-e? A szívükben égő isteni szeretet, az életükben megnyilvánuló krisztusi összhang, mennyből eredő fénysugár lesz az emberek számára, hogy meglássák és értékelhessék kiválóságát Istennek. Senki sem szolgálhat Istennek anélkül, hogy ne lázítaná maga ellen a gonosz angyalokat és a gonosz embereket. A gonosz angyalok nyomon követik mindazokat, akik igyekeznek csatlakozni Krisztus seregéhez, mert sátán szeretné visszaszerezni azokat, akiket kiragadtak karmaiból. A gonosz emberek készségesen hisznek az erős ámításokban, hogy kárhoztatva legyenek, azonban felöltöznek, és ő az őszinteség ruhájába, hogy elhitessék, ha lehet, még a választottakat is. És itt ismét megállnék, hogy senki sem szolgálhat Istennek anélkül, hogy ne lázítaná maga ellen a gonosz angyalokat és a gonosz embereket. Biztos, hogy mindannyiunk életében történt már rá eset, hogyha megtudták, hogy mi szombatot ünneplünk, akkor már furcsán néztek ránk. Te miért nem jössz dolgozni, neked miért jár le hamarabb a munkaidő, te miért vagy kivételes, veled miért kivételeznek, tehát biztos, hogy volt mindannyiunk életében ilyen. És itt azt olvastam, hogy a gonosz angyalok nyomon követik mindazokat, akik igyekeznek csatlakozni Krisztus seregéhez. Miért? Mert sátán szeretné visszaszerezni azt, amit elvettek tőle. És ő azon munkálkodik, hogyha lehet, elhitesse még a választottakat is. Csak egy kicsit. Csak egy kicsit engedjél. Nem nagy gond az, nem nagy baj az. Nem lesz abból semmi bajod. És itt azt olvastam, hogy ezek a gonosz angyalok felöltöznek az őszinteség ruhájába. Barátod vagyok én. Persze, ünnepeld a szombatot. Tehát még van egy kis munka, végezz már el, és akkor utána mehetsz. Tehát az őszinteség ruhájában ott van a sátáni kísértés, a gonosz, hogy hogyan tévessze meg az embereket. Krisztus visszajövetele világunkban nem késik sokáig. Ez legyen alaphangja minden üzenetünknek. Isten korlátozó lelke már most kezd visszavonulni a földről, és láthatjuk a különböző katasztrófák, égi jelenségek, és a különböző földrengések, és olyan természeti jelenségek között, ami eddig úgy nem volt jelen az ember életben, vagy hogyha jelen volt, nem ennyire feltűnően. És láthatjuk, hogy hogyha Isten elkezdi visszavonni az ő védelmező kezét, akkor még jobban tornyosulni fognak ezek a problémák. De viszont a tudomány az igyekszik magyarázatot találni ezekre a jelenségekre. Mindannyian halljuk, hogy hát ezért van, így van, úgy van. Tehát megpróbálják megmagyarázni, hogy ez természetes. Ez ezzel jár. Az életünk része. Nincs ebből semmi gond. Az emberek nem ismerik fel, hogy az őrálló angyalok visszatartják a 4 szelet, hogy ne fújjanak addig, amíg Isten szolgáit el nem pecsételi. Tehát nem ismerik fel az emberek, hogy miért van még ez, hogy még tart felettünk a kegyelem. És itt azt olvastam, hogy azért, hogy Isten az ő szolgáit elpecsételje.
Midőn azonban Isten megparancsolja angyalainak, hogy engedjék szabadon a szélviharokat, akkor a viszálynak olyan jelenetei peregnek le előttünk, amelyet toll le nem írhat. Ha a függönyt félrehúzva felismernénk Isten céljait és a büntető ítéleteket, amelyek világunkat sújtják, ha láthatnánk saját magatartásunkat, akkor félnénk és rettegnénk saját és embertársaink lelki üdvösségéért. És hogy ez milyen érdekes, hogyha láthatnánk, ha bepillanthatnánk, hogy milyen emberek vagyunk, teljesen megváltozna a véleményünk saját magunkról. És milyen érdekes, ezt már korábban mondtam, hogy félünk egymástól. Nehogy meglássa a másik, hogy én mit csinálok. De attól, aki mindent lát, aki ismeri a szívünk minden gondolatát, attól nem félünk. Pedig itt azt olvastam, hogyha láthatnánk, akkor félnénk és rettegnénk úgy a saját, mint az embertársaink lelki üdvösségéért. Szívszaggató könyörgéseket küldenénk fel Istenhez, sírnánk a tornác és az oltár között, és megvallanánk lelki vakságunkat és visszaesésünket. Milyen érdekes, hogy mivel nem látunk bele saját magunkba, mert ahogy korábban itt olvastam a korábbi oldalon, hogy takargatjuk, megmagyarázzuk. Hogyha belelátnánk ebbe, hogy mi mennyire rosszak vagyunk, hogy mennyire bűnösek vagyunk, akkor sírnánk a tornác és az oltár között, és megvallanánk lelki vakságunkat. A Zsoltáríró a 26. fejezetben, a 8. versben ezt mondja. Uram, szeretem a te házadban való lakozást, és a te dicsőséged hajlékának helyét. Hogyha a mi szívünkben is elhangozna ez, hogy szeretem a te házadban való lakozást, biztos, hogy megváltozna az életünk, és jobban ragaszkodnánk a szombatokhoz, az Isten házához. Hogy felismernénk azt, hogy mennyire fontos az ember életében, hogy legyen egy pihenőnap, amikor felüdülsz, megerősödsz, és megvallhatod Istennek a bűneidet, ami minden nap ott van az életünkben, de hogy ha eljövünk az Isten házába, valahogy más a lelkületünk. Már ezt is mondtam korábban itt egy pár embernek, de lehet, hogy órámban is, hogy én valahogy lelkileg felüdülök, hogy hétletek az Isten házába. Nagyon szeretem a szombat reggeleket, amikor eljövök, és nincs itt senki. Csak Istennel vagyok kettesben. Teljesen más a lelkület, teljesen más az áhítat. Amikor itt vagy, és leülsz, és Istennel beszélgethetsz. Még a 27. fejezetben, a Zsoltárok könyvének a 27. fejezetében, a 4. versben ezt mondja a Zsoltáríró. Egyet kérek az Úrtól, azért esedezem, hogy lakhassam az Úr házában életemnek minden idejében, hogy nézhessem az Úrnak szépségét, és gyönyörködhessem az ő templomában. Egy milyen lelki megvallás ez, hogy azt kéri az Úrtól, hogy hosszú ideig lakhasson az Isten házában. És ahogy mondja, hogy nézhessem az Úrnak szépségét, és gyönyörködhessem az ő templomában. És itt nem csak a testi templomról, hanem arról a lelki kapcsolatról beszélnék egy pár szót, hogy amikor lelkiekben úgy készülsz arra, hogy milyen jó lenne, hogyha az Úr eljönne, és azt a lelki templomot, amit ő bemutatott, azt a valóságban is megéreznéd, hogy mennyire fontos az, hogy az ember lelkileg megváltozzon arra, hogy vágyódjon arra, hogy Istennel lehessen, ahogy a Zsoltáríró mondja is. Azt mondja, hogy veszélyes az a gondolat, hogy Krisztus eljövetele késik. A gonosz szolga, aki így szólt szívében, hogy halogatja még az én Uram a hazajövetelt, azt állítja, hogy várja Krisztust, és külsőleg Isten szolgálatára szentelte magát, azonban szívében sátánnak engedelmeskedett. Ahogy itt olvastam is, hogy halogatja még az én Uram a hazajövetelt.
amikor úgy egy kicsit belefáradunk már abban, hogy várjuk az Urat, és jönnek különböző gondok, kísértések, támadások, és eljátszunk azzal, hogy még van egy kis időm. Még megcsinálhatom ezt, megcsinálhatom azt. Hát eddig nem jött el az Úr, hát hogyha nem jön még el, és még. Hát hogyha késik az Úr. Nem tagadja meg nyíltan az igazságot, mint a csúfolódók, azonban életében kinyilvánítja szívének érzelmét, hogy az Úr eljövetele még késik. Elbizakodottsága gondtalanná teszi őt örök érdekeivel szemben, elfogadja a világ eszméjét és alkalmazkodik szokásaihoz. Önzés, világi büszkeség és becsvágy uralja életét. Attól való félelmében, hogy testvérei magasabban állhatnak, mint ő, ócsárolja, lekicsinli erőfeszítéseiket, és támadja indító okaikat. Így módon veri az ő szolgatásait. Mielőtt elidegenedik Isten népétől, mindig jobban egyesül az istentelenekkel. Együtt eszik és iszik a részegesekkel. Vagyis csatlakozik a világiakhoz, és átveszi az ő lelkületüket, gondolkodásukat. Így testi biztonságban ringatja magát, ezért úrrá lesz rajta a feledékenység, közönyösség és restség. Sátán azt reméli, hogy Isten maradék népét is belesodorhatja az általános romlásba, amely földünkre következik. Midőn Krisztus eljövetele közeledik, Sátán határozottabban és elszántabban igyekszik legyőzni a választottakat. Férfiak és nők állítják majd, hogy új világossággal vagy új kinyilatkoztatással rendelkeznek, amelynek célja az, hogy megingassák a régi útjelzőkben való bizodalmat. Tantételeik azonban nem állják ki Isten igéjének a vizsgálatát, de mégis megtévesztik az embereket. Hamis híreket terjesztenek, ami által némelyeket törbeejtenek, mert elhiszik ezeket a híreket és továbbadják, így összekötő láncszemet alkotnak az ős csalóval. Lelkületük nem mindig nyilatkozik meg az Istentől küldött üzenet megvetésében, de megrögzött hitetlenséget nyilvánítanak ki sokféle módon. Minden hamis állítás táplálja és erősíti hitetlenségüket, és így sok lelket hamis irányba terelnek. Nem őrizkedhetünk eléggé a tévegés mindenféle alakjától, mert Sátán állandóan arra törekszik, hogy az embereket eltérítse az igazságtól. Ha elhanyagoljuk a titkos imát és a Szentírás tanulmányozását ma, holnap már lelkiismeretünk kevesebb tiltakozással is megtehetjük. Ezután a mulasztások hosszú sora következik, amelyek mind a szívünk talajában ültetett egyenletlen magból kelnek ki. Másrésztről a világosságnak minden ápolt sugara növeli világosságunkat. Az egyszer legyőzött kísértés erőt ad, hogy másodszor még határozottabban ellenálljunk a kísértésnek. Az én felett aratott minden győzelem egyengeti az utat a magasztosabb és nemesebb győzelem felé. Minden győzelem egy elvetett mag az örök életre. Minden keresztény, aki igaz szívvel jön Istenhez, és őszinte imáját hittel küldi fel hozzá, választ nyer imáira. Hited ne csökkenjen Isten ígéreteiben, ha nem látod, vagy nem érzed azonnal a választ imádra. Ne félj bízni Istenben, támaszkodj ígéretére, kérjetek és adatik néktek. Eddig tartott a délelőtti felolvasásom. Tehát, ahogy itt olvastam is, az utolsó szó, hogy kérjetek és adatik néktek. Tehát nagyon fontos, hogy tudjunk Istenben bízni, és hogyha hittel támaszkodunk Istenre, és kérjük őt, ő kellő idejében megadja a mi kérésünkre a választ.